Na sziasztok! Csomagbontás videó következik, méghozzá a Prüvétől rendeltem. Aki nem ismerné, az menjen fel a prüvé.hu oldalra, vagy a prüvé.de oldalra, attól függ, melyik országba tartózkodtok. Tudtok rendelni mindenféle termékeket. Na várjatok, meg kell néznem, hogy ez hol nyílik, mert fogalmam sincs. Én rendeltem egy öblítőt, méghozzá most az illatosat, mert múltkor is illatos volt, amin volt, de ez most még illatosabb lesz. Na! Van benne ilyen pufókás, Ricsike örülni fog neki, majd durrogtathat megint. Ez most ilyen nagyon pufókás zacskó, vagy minek nevezzem. Na, öblítő, ugye? Az öblítő. Ez ruha öblítő, nagyon kevés kell belőle. Majd meglátjuk, hogy ennek milyen állaga van. Én már nem is tudom, hogy a nővérem mit mesélt. A másik fajta, aminek a csomagolása itt ilyen zöld, ha fölmentek a honlapra, akkor látjátok, szóval ami itt ilyen zöld színű, na az volt nekem korábban, és az egy ilyen egész híg állagú, olyan, mint a tejsavó, olyan állagú öblítő, és annak is nagyon finom illata van, de most ezt ki akarom, ezt a parfümöset próbálni, hogy ez mégis, tehát a kettő között mi a különbség, na majd meglátjuk. És elég sokáig elég, ebbe a kupakba kell beletölteni az adagot, és ilyen keveset, itt ez az alsó kupak elosztás, vagy minek nevezzem. Szóval nem telerakjátok az öblítővel, hanem csak ebbe az alsó részbe, és az bőven elég az egy adag mosáshoz. Na, hát szóval majd meglátjuk, hogy így néz ki, majd meglátjuk, hogy milyen hatásfokú ez, van kicsit távolabbra rakom, hogy valamit lássatok belőle, így. Na, mit is rendeltem? Már nem is emlékszem. Washing up gel. Ez meg mi? Én már nem is tudom, gyerekek, mit rendeltem. Várjátok, megnézem a másikat. Igen. Ez a konyhába való. Ez de a pumpa is kell, hogy legyen hozzá. Itt van, igen, már megint ez a pufókás cucc, de szóval ilyen pumpás cuccot rendeltem, ez így van egyben. Vagy ez, igen, ez a mosogatószer, tehát egy mosogatószer van, meg egy konyhába zsírtalanít, ott látjátok is rajta van ez a németül abzugshauber, minek hívják? Elszívó, berendezés, gőzelszívó, szagelszívó. Na, nem csak arra jó, nagyon sok mindenre jó. Lényeg az, hogy ezt ki akarom próbálni, ezt a zsírtalanító takarítószert, azt olvastam, hogy még a, mondjátok már, nem jut eszembe a nevetök, jó, hűtő, végre, csak kinyögöm. Szóval a hűtőt is lehet vele takarítani. Csupa biotermék természetesen, azért is akarom kipróbálni. A nővérem foglalkozik ezzel az egésszel, majd itt a videó alatt a kommentárba odaírom az elérhetőséget, és akkor majd rátaláltok most, ha valaki rendelni akar. Na, és ez a mosogatószer, erre megint kíváncsi vagyok, hogy ez mennyire jó zsíroldó.
itt van hozzá valamelyikhez, vagy mind a kettőz, nem tudom már, majd utána nézek pontosan, hogy rendeltem, mit rendeltem, szóval ez a pumpa hozzá, hogy még tehát, hogy ne pazaroljunk. Ide rakom szépen egymás mellé, jó kis prüvé, takarító, meg pucolószerek, meg illatos ruhák. Na, és itt más akkor nincs a dobozba, itt meg van egy szép számla, most én ugye Németországban rendeltem, és ez azt jelenti, hogy ezért a három ér, hát itt az az igazság, föl se tüntették, hogy mennyit fizetek, mert itt csak ugye a pontok, hogy mennyi pontért vásároltam. Most valaki ebbe a prőbe akar dolgozni, de akkor keresse fel a nővéremet, majd ő elmagyaráz mindent. Most én egyszerűen csak termékeket akarok próbálni, meg használni, többek között az öblítőt, mert a múltkor is egész jó bevált. Ja, de hát attól függetlenül itt a pontok gyűlnek. Szóval mennyit fizettem? Na, megnézem a naptáromba, ott azt talán felírtam, hogy mennyi volt. Pillanat. Remélem, hogy felírtam. Reméljük. Prüvé. Igen. Azt mondja, hát a szállításért fizettem 5,90 €, összesen fizettem 22,73 €. Na most abból az 5,90-et levonjuk, az mennyi? 16 körül? Nem, 17, nem tudok számolni. Munka után vagyok, fáradt vagyok, na, számoljátok ki. Lényeg az, hogy 17 € körül fizettem a termékekre, plusz a szállítási költség, úgyhogy összesen volt 22,73. De ezek nekem nagyon-nagyon-nagyon sokáig elegendőek lesznek, még az öblítő is, mert mi annyit nem mosunk. Nincs is rá időm, hogy egyfolytában mossak. Ja, de ezek is mind koncentrátumok, baromi sokáig elég lesz. Úgyhogy, na majd, ha legközelebb még valamit próbálunk, vagy kell, vagyis rendelek, akkor majd megint egy újabb videóval készülök nektek. Úgyhogy most ez egy ilyen prüvé videó lett, egy ilyen csomagbontásos. Figyeljétek a kommentet, oda leírom majd az infót, nővérem elérhetőségét. Úgyhogy nála érdeklődhettek, hogyha valami, tehát hogyha dolgozni szeretnétek a prüvébe, vagy csak terméket vásárolni. Tök jók, ezt már most mondhatom, nekem eddig bevált, úgyhogy jó, viel Spaß, sziasztok!